Köszöntöm a Kölcsei Televízió minden kedves nézőjét, műsorunk elején nézzék meg képes felvezetőnket. Magyarországon a lakosság mintegy 10%-a szenved különböző eredetű és mértékű halláskárosodástól, köztük több százezer a nagyot halló és 60 ezeren siketek. A sikettség körülbelül fele arányban öröklött rendellenesség. A fennmaradó 50%-ban a halláskárosodás szerzett. A sikettség bizonyos esetekben korrigálható. A siket megnevezés kevésbé elterjedt, de maguk a siketek előnyben részesítik a sükettel szemben. A siket kultúra legismertebb eleme a jelnyelv. A magyar jelnyelv mindössze 2009 óta hivatalos nyelv Magyarországon. Emellett a siketek általában képesek szájról olvasni. Hogyan is gondoljunk rájuk? Ők azok, akik fogyatékkal élnek, de nem betegek, vagyis egy fogyatékkal élő nyelvi kisebbség tagjai. Bár az ő érdekeik védelmében már jelnyelvi törvény is létezik hazánkban, bizonyos dolgok még ma sem haladnak a tervezett kerékvágásban. Az oktatás, valamint az integráció és elszigetelődés kérdése vélhetően még sokáig napirenden lesz. A cél természetesen a kommunikációs akadálymentesítés megteremtése. Hazánkban a hallássérültek érdekeit a Siketek és Nagyot Hallók Országos Szövetsége, a SINOSZ képviseli. Szeretettel köszöntelek benneteket. Azt hiszem, mondhatjuk, hogy egy nem könnyű nap vége felé találkozunk. Hát elsősorban ez Ildikónak mondom, mert tudom, hogy a délelőttje hogyan telt, ami átnyúlt a délutánra is. Öt jelnyelvi tolmácssága miatt, napi munkája miatt hívtam ide a beszélgetésre, és köszöntöm Dórát is a SINOSZ megyei szervezetének első embereként. Én szeretném, ha bemutatkoznátok röviden. A nevem Fazekas Dóra. Nyíregyházán születtem hallássérültként. És három évig Debrecenbe jártam egy speciális óvodába, utána pedig kettő év előkészítőbe, és a debreceni iskola igazgatója az édesanyámnak azt javasolta, hogy mivel túlságosan jó képességű gyereknek találtak, inkább Budapestre a Nagyot Halló iskolába javasolta, hogy járasson, és ennek következtében 13 évig Budapesten jártam iskolába. És 1986-ban hazajöttem, azóta itt élek, itthon élek Nyíregyházán. És ha őszinte akarok lenni, nagyon elég volt a kollégiumi életből, a távolságból, a családtól, stb. Tehát nagy örömmel jöttem haza, és a 107-es iskolában tanultam üvegműves szakmát, de be kell vallanom, hogy nem volt egyszerű feladatom. A tanárok akkoriban nem figyeltek rám oda, és be kell valljam, hogy sok sírással végeztem el ezt az iskolát. És nagyon nehéz volt a vizsgám is, hiszen akkoriban még nem volt jelnyelvi tolmács. Abban az időszakban abszolút nem használtak még tolmácsot a hallássérültek. És végső soron kicsit úgy éreztem, hogy azért is adták oda azt a bizonyítványt nekem, hogy végre megszabadulhassanak egy hallássérült problémától. Tehát azt kell, hogy mondjam, hogy csalódás volt nekem ez az iskola.
nagyon-nagyon nehéz dolgom volt a szakmunkás iskolában. Aztán elkezdtem dolgozni, takarítóként alkalmaztak egy egyházi intézményben, és sajnos nagyon-nagyon csúnya vége lett annak a munkának, ugyanis sajnos egy munkaügyi perrel zárult az a munkaviszony, mert azt éreztem, hogy a fogyatékosságom miatt igencsak hátrányt szenvedtem. A jutalmazásokból mindig kimaradtam, stb. És ez bíróságra került, hiszen rajtam kívül minden dolgozó megkapta például 13. havi juttatását, én nem kaptam meg. Úgyhogy végül is úgy döntöttünk, hogy munkaügyi perre került sor. De elvesztettem azt a pert sajnos, hiszen akkor sem volt még tolmácsszolgálat, és én akkor is azt éreztem, hogy egész egyszerűen kijátszottak engem. Akkor én még nem használtam a jelnyelvet egyébként, de megtanultam időközben, hiszen nagyothallóként a nagyothalló iskolában is tilos volt a jelnyelv használat, és ez a mai napig így van egyébként, tehát a hallássérültek iskolájában nem használják a jelnyelvet még az oktatásban. És mikor én ezt eldöntöttem, hogy megtanulok jelenni, akkor voltam legelőször a nyíregyházi sinosz szervezetében, ott tanultam meg a jelnyelvet, és volt egy idős oktatóbácsi, aki a lehetőséget is átadta nekem később, és az oktatásba is részt vállalhattam ezt követően. És nem régen érettségiztem le, de itt is találkoztam problémákkal, de szerencsére egy évvel később, de kézzel fogom kapni az érettségi bizonyítványomat, hiszen hallássérültként az idegen nyelvből felmentést kértem, és helyette két másik tantárgyból kellett érettségiznem, biológiából és földrajzból. De természetesen nem ment ez sem olyan egyszerűen, a lényeg az, hogy egy év késéssel, de kézbe fogom kapni most már lassan az érettségi bizonyítványomat, tehát bátran kijelentettem, hogy nem könnyű az élet, nem könnyű az életünk. Tehát azt fontosnak tartom elmondani, hogy az én családom teljes mértékben halló. Én vagyok az egyetlen hallássérült a családomban. A sinosz mióta létezik az emberek életébe, és mi mindent sikerült eddig elérnie? Azt el lehet olvasni a szervezet, a szövetség honlapján is, hogy 2009-ben történtek igazi áttörések, tehát törvényi úton is olyan döntések születtek, amelyek úgy, ahogy segítik a siket és nagyot halló embereknek az útját, de itt azért nem sikerült mindent kijárni. Mit tud felvállalni a sinosz 2018-ban? Miben tudja segíteni azokat az embereket, akiket egyik oldalról kisebbségnek is nevezhetünk, de másik oldalról ugye mindenképpen fogyatékkal élő embereknek kell tekintenünk, akik ugye nem betegek? Tehát a sinosz szerepe. A sinosz a Siketek és Nagyothallók Országos Szövetségének mozaik szava. Szabolcs-Szatmár Bereg megyében durván 60 éve működik a szervezet, és 1802-ben Császár András alapította az első intézményt, és innen eredeztethető. És hogyha Szabolcs megyéről beszélhetünk egy kicsit, nálunk a tagság létszáma közel 500 fő, de Nyíregyházán
Máté Szalkán és Fehérgyarmaton is tartunk fönn helyi szervezeteket. A Sinosz rengeteget lobbizik a mai napig a hallássérültek érdekében. Ugye említetted, hogy 2009-ben megszületett a jelnyelvi törvény. Ettől függetlenül, hogy hangoztatjuk, hogy esélyegyenlőség van, nagyon sok helyen még mindig észrevehetőek a hiányosságok. Sajnos ezt ki kell jelentenünk. Szabolcs-Szatmár Bereg megyében körülbelül 100 siket, jelnyelvhasználó siket tagunk van, a többiek nagyot hallók a tagságon belül. És ami fontos feladatunk, az a munkahelyteremtés számukra, de sajnos azt kell mondanunk, hogy a munkáltatók nagyon elzárkóznak a hallássérültek foglalkoztatásától, hiszen teljesen máshogy néznek ránk, mint ahogy amit mi egyébként képviselünk. Én személy szerint úgy érzem, hogyha próbálom finoman fogalmazni, ostobának tartják a hallássérülteket. Mi ugyanis láthatatlan fogyatékossággal élünk, hiszen ha ránk néznek, nem látszik, hogy fogyatékossággal élünk. Ha például buszon utazunk, nem látható rajtunk a fogyatékosságunk, de abban a pillanatban, hogyha a jelnyelvi kommunikációt elővesszük, azonnal viccek és csúfolódások céltávjállájává válunk például. És én például mindig ki szoktam ezt kérni magamnak, hogyha ilyen helyzetbe keveredek a mai napig. Tehát az első és egyik nagyon fontos feladatunk a munkahelyteremtés. A másik, ami nagyon fontos az életünkben, a kontakt, a videótolmács szolgáltatás biztosítása, amit az Európai Unió és a magyar kormány hatalmas anyagi befektetéssel támogat, és a Sinosz évek óta működtet. Ildikó, neked hogy telt a mai napod? Hát köszönöm szépen a kérdésedet. Hát a mai napom nem volt egy egyszerű nap, ezt ki lehet jelenteni, és elsősorban nem is a munka miatt, hanem azt tudni kell, hogy a tolmácsszolgálat egy megyei ellátottsági területtel rendelkezik, és nekem mai napon a megyének egy viszonylag távoli pontjára kellett eljutnom egy bírósági tárgyalás miatt. És hát mivel tömegközlekedünk, ez sajnos nem egy egyszerű feladat, úgyhogy sokszoros utazási idővel és egy viszonylag rövidke munkavégzéssel telt el a mai napom. Minden nap rendelnek téged valahová, megrendelnek? Természetesen igen. Tehát azt tudni kell, hogy a jelnyelvi tolmács szolgáltatás 2003 óta működik országosan. A Sinosz 13 tolmácsszolgáltatót tart fent az országban, többek között Szabolcs megyében is a Sinosz a fenntartója a tolmácsszolgáltatásnak. Szabolcs megyében 2 jelnyelvi tolmács dolgozik, egy teljes munkaidőben, egy részmunkaidőben, és ketten látjuk el a megyében élő hallássérültek igényét, vagy próbáljuk ellátni ezeket az igényeket, amik egyébként mindennaposak, természetesen folyamatosak, hiszen az élet minden területén szükség van jelnyelvi tolmácsra, és nem csak a siketeknek, hanem a nagyot hallók számára is előfordulnak olyan helyzetek, amikor szükséges a jelnyelvi tolmács szolgáltatás. Az, hogy azt mondtad, Ildikó, hogy próbáljátok kielégíteni az igényeket, akkor ezzel nyilván arra céloztál, hogy kevesen vagytok ketten. Igen, tehát lehet mondani, és ugye Dóra említette már, hogy Szabolcs megyében egy viszonylag kis létszámú hallássérült közösség él. Ettől függetlenül azt fontos hozzátenni, hogy a Sinosz tagjain kívül, a szervezet látókörén kívül is élnek hallássérültek a megyében, és a különböző törvényi rendelkezések értelmében
ezeket az embereket is ki kell szolgálnunk, és bizonyos területeken kötelező jelnyelvi tolmácsszolgáltatás biztosítása, gondolok itt elsősorban bírósági rendőrségi eljárásokra, különböző gyámhivatali eljárásokra, ahol sok esetben olyan emberekkel is találkozunk, akik a hivatalos jelnyelvet nem is használják. De mióta használod a jelnyelvet, és egyáltalán miért kezdted el megtanulni, használni? Hát most megfogtál, Ibolya, mert körülbelül 20 évvel ezelőtt kezdtem el a jelnyelvet tanulni, és hát 16 éve dolgozom főállású jelnyelvi tolmácsként, és a kíváncsiságom vitt oda egyébként. Akkor annak nem idején. Volt családi indítatás, vagy ilyesmi? Egy távoli rokonom hallássérült, és a családja is hallássérült volt, és nyilván én ezt gyerekkoromtól kezdve láttam, hogy ők ilyen nyelven kommunikálnak egymással, de csupán a kíváncsiságom volt az, ami engem egyáltalán elvitt oda, hogy elkezdjek jelenni, tanulni, és eszembe nem jutott ilyesmi, hogy én jelnyelvi tolmács szeretnék lenni. Azt sem tudtam, hogy ilyen létezik. Sőt, hogyha jobban belegondolunk, akkoriban még nem is létezett, mint szakmai jelnyelvi tolmácsszolgáltatás. És amikor én elkezdtem jelenni tanulni, az csupán csak a kíváncsiságnak volt köszönhető, és valahogy úgy alakult, úgy hozta az élet, hogy nem sokkal később újraindították a jelnyelvi tolmácsképzést Magyarországon, és akkor én oda bekerültem, és azt követően pedig már egyenes volt az útja ennek a történetnek. Te hogy látod, kicsit kívülállóként, de kicsit belső emberként is, mennyire könnyű most Magyarországon a hallássérült, mert ugye a siket is és a nagyot halló is hallássérült, a hallássérült gyermekek oktatása? Ez egy nagyon speciális kérdés, Ibolya, megint csak, ugyanis a már emlegetett jelnyelvi törvény rendelkezik arról, hogy Magyarországon 2017-től tervezte bevezetni a bilinguális úgynevezett kétnyelvű oktatást. Hát ez sajnos elhalasztásra került. Nagyon egyszerű az oka, szakemberhiány. Nem sikerült megfelelő mennyiségű oktatási tematikát és szakembert képezni, illetőleg alkalmazni, és két irányban mozognak az elképzelések az oktatással kapcsolatosan. Az egyik része az, hogy a pedagógusok mellett jelnyelvi tolmáccsal, a másik viszont az, hogy jelelő pedagógusokkal, és nyilván ez lenne az optimálisabb megoldás, viszont szakember nem létezik Magyarországon erre. Az úgy néz neki, ez a két nyelvű oktatás, mint amit most te csinálsz, hogy saját magadat jeleled, amit beszélsz. Ez mennyi idő után lehet egyáltalán megszokni? Nem szeretnék túlságosan mélyen belemenni, és nem szeretnék senkit utatni ezzel. Nem is kell, de nem lehet túl könnyű. De a lényeg az, hogy amit most látsz, és látnak a nézők is, ez nem a tényleges magyar jelnyelv. A szakmán belül két irányba választjuk ezt szét. Van a siketek által használt jelnyelv, és van az úgynevezett jelesített magyar nyelv, ami a hangzó beszéd jellel kísérése, az, amit most látsz, az utóbbi. És ez egyébként egy borzasztóan nehéz dolog annak, aki például a jelnyelvet használja, mert hogy a jelnyelv nyelvtana és a magyar nyelv nyelvtana borzasztóan különbözik, tehát nem egy egyszerű feladat az, hogy folyamatosan beszélj és jellel kísérd, miközben pontosan tisztában vagy azzal, hogy a siketek, akik jelnyelvet használnak, nem pontosan értik. No, hogy mennyire jól csinálod, abból kiderül, hogy Dóra is bólogat, mert ő ugye a jelenlésedet érti, én pedig a szavaidat, ahogy kimondod. A magyar jelnyelvet mennyire lehet megérteni külföldön, mennyire tudsz boldogulni ezzel? A magyar jelnyelvet a magyar siketek használják. Tehát ezt azért nagyon fontos tudni, hogy mint ahogy minden nemzetnek van saját nyelve, minden nemzet siketeinek saját jelnyelve van. Tehát nyilvánvaló, a magyar siketek, a külföldön élő magyar siketek értik ezt tökéletesen,
és ettől függetlenül viszont lehet azt mondani, hogy a jelnyelvek hasonlóságának köszönhetően azért külföldön is viszonylag jól lehet boldogulni, de nyilvánvaló, hogy mint ahogy egy idegen nyelvű emberrel nem biztos, hogy tökéletesen tudsz beszélni akkor sem, hogyha megtanultad a nyelvét, ugyanez érvényes természetesen a jelnyelvre is. Te, amikor sokat voltál egy időben kint Brüsszelben, akkor kinek segítettél, mibe segítettél? Magyarországnak van egy európai parlamenti képviselője, dr. Kósa Ádám, és nekem volt szerencsém 9 éven keresztül mellette dolgozni személytolmácsként, úgyhogy Kósa Ádám képviselő úrnak a munkáját segítettem személytolmácsként Brüsszelben, az Európai Parlamentben. Megnyilván ezáltal Magyarországét. Természetesen igen. Dórától szeretném megkérdezni, hogy mit szeretnének a siketek és nagyot hallók, hogy hogyan is tekintsenek rájuk. Van-e arra a hétköznapi embernek lehetősége, hogy belelásson az ő életükbe egy kicsit, hogy valami csatlakozási pontot találjunk? Cél-e ez? Hát köszönöm szépen ezt a kiváló kérdést. A siketek és nagyot hallók nagyon-nagyon szívesen fogadják az olyan embereket, akik például szeretnének megtanulni jelelni. És ha például egy halló személy jelnyelvi tanfolyamra jelentkezik, ha be tud illeszkedni a közösségbe, akkor nyitott számára az út a lehetőség. Nagyon-nagyon fontos a folyamatos gyakorlás. A szövetség kapuja mindig nyitva áll egyébként az érdeklődők előtt. A szervezetnek klubnapjai vannak, és igyekszünk programokat is szervezni a tagjaink részére. Ezekbe a programokba általában önkénteseket is próbálunk bevonni, és igyekszünk olyan embereket találni, akik akárcsak egy icike-picikét is tudnak jelelni. Vannak olyanok, akik szívvel, lélekkel jönnek, és tanulják a jelnyelvet, és borzasztóan lelkesek, és olyanok is vannak, akik például csupán azért tanulnak jelelni, mert mondjuk a munkájuk rákényszeríti. Tehát különböző emberek, különböző helyzetek vannak, de például itt a szervezetünknél hamarosan egy családi nap kerül megrendezésre, és Harangodra szeretnénk kivinni ezt a rendezvényt most először, és ez a program most van szervezés alatt, és nagyon szeretnénk minél több halló embert is bevonni ebbe a programba, hogy jöjjenek és ismerjék meg a hallássérülteket, és nézzék meg a saját szemük, hogy ugyanolyan emberek vagyunk, mint mások. Ugyanúgy élnek, ugyanúgy dolgoznak. Gyakorlatilag az egyetlen különbség, hogy telefonálni abban a formában nem tudnak, mint ők. De ugye például nagyon sokakat meglep, hogy használjuk a mobiltelefont, de hát használjuk az SMS-t, használjuk a Viber szolgáltatásokat. Tehát a közösségi oldalakat, úgyhogy a siketek és nagyot hallók például elsődleges kommunikációs csatornaként használják. A siketek külön vlogot indítottak például, ahol eszmét cserélnek, de személy szerint ezzel a vloggal nem teljesen értek egyébként egyet, de a férjem például mániákusan követi például ezeket a videó bejegyzéseket. De hogyha kommunikációs probléma adódik például, akkor webkamerán keresztül tudjuk ezeket egyszerűsíteni. Tehát például, hogyha az írás nem egyértelmű, akkor a siketek nem minden esetben értik a leírott szöveget pontosan, akkor
kamerán keresztül, vagy akár videóüzenet formájában tudjuk ezt elmagyarázni egymásnak. Én például a férjemmel így kommunikálok, de azt tudni kell, hogy a hallássérültek között itt a mi közösségünkben nem túlságosan magas az iskolai végzettségük sajnos. És elmondható, hogy nem igazán szeretnek olvasni, nem pontosan értik a szavakat, nem ismerik az idegen kifejezéseket, és éppen ezért ők előnyben részesítik ezeket a különböző videóformákat a kommunikációhoz. Én végül, Ildikó, azt szeretném, hogy mivel tudom, hogy a film történelem gyártott egy-kettő olyan emblematikus filmet, amely betekintést enged sikert és nagyot halló emberek életébe, hogy ajánljunk legalább egy ilyet. És a modern filmvilágban is van ilyen alkotás. A hallássérültek mániákusan követik az olyan sorozatokat például, és tőlük tudom, hogy volt egy olyan filmsorozat, ami Elcserélt lányok címen futott, amiben hallássérült szereplő volt, de nyilván Hollywoodnak is vannak olyan filmjei, ahol siket szereplőkkel készültek filmek, és sőt, hogyha egy aprócska megjegyzést megengedsz, az imént említett Kósa Ádámról és mellette még néhány magasan kvalifikált és esetleg társadalmi funkciót és ellátó hallássérültről, tehát magyar parlamenti képviselőről, vagy a Siket Szépség királynőkről is készült egy film néhány évvel ezelőtt, ami kifejezetten a magyar hallássérülteknek az életét hivatott bemutatni, úgyhogy egészen biztos, hogy lehet találni ilyen filmeket, és én azt gondolom, hogy jó szívvel ajánlhatóak, mert lehet, hogy nagyon sok olyan dolog van, ami nem teljesen új van a mi életünkben, a mindennapjainkban, mint a filmeken, de ízelítőt mindenképpen kaphatnak belőle, akik megnézik. Jól választottál, jól döntöttél, hogy ilyen nyelvi tolmácsként éled az életedet? Néha azt gondolom, hogy nem én döntöttem, hanem kaptam ezt a feladatot, de nagyon sok olyan ajándékot kaptam vele, amit nem cserélnék el semmiért. Jól csinálja a dolgát, Ildikó? Én 15 éve ismerem Ildikót, 15 éve tolmácsol nekem. És akkor voltam először egyébként a megyei szervezet elnöke, ő pedig a tolmácsszolgálat szakmai vezetője. És együtt dolgoztunk, együtt küzdöttünk, jóban, rosszban, és ha lehetek őszinte, akkor kimerem jelenteni, hogy Szabolcs megyében a legjobb tolmács, és országosan is a legjobbak között van. És én abszolút nem csodálkozom azon, hogy a parlamentbe, az Európai Parlamentbe hívják tolmácsolni, sőt, évek óta a színházban is tolmácsol nekünk. Elismerem a munkáját, és nagyon meg vagyok vele elégedve. Akkor jól választottam. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Mi is köszönjük szépen. A műsor helyszínét a megújult Victoria Garden biztosította.